Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon, a Suli Menza harmadik részében. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk! Itt vagyok az utolsó résszel, az idei Suli Menzával, ugyanis ebben az évben, most a nyáron 3 hétre fizettem be, és ez a harmadik, és akkor én már közben el is hoztam az ebédet. Az első videóban elmondtam mindent, hogy miért és hogy, annyit mondok most is, amennyi a lényeg. Minden nap 2 gyerekmenüt hozok el, ez a 2 gyerekmenü kerül 1600 forintba, így erre a hétre ki lehet számolni, hogy mennyit fizettem, nagyjából egy ilyen 8000 forintot, valakinek sír a gyereke ordít, nem az enyém, az enyémek már nem szoktak így, már nagyobb. A héten úgy fog zajlani a Suli Menza, egy kicsit bonyolultabb lesz, ugyanis nem csak én vagyok itthon és a gyerekek, de a párom is kivett egy pár nap szabadságot, és ő nem tudta, hogy most Suli Menza lesz, úgyhogy ő is fog enni, de megkérdeztem tőle, hogy nem akar hanggal szerepelni, és mondta, hogy nem szeretne. Úgyhogy csak mi fogunk pontozni, kóstolni. Már most itt a hétfői napon kezdjük úgy, hogy meg is mutatom nektek, hogy nekünk van még főtt maradék tegnapról, amit én főztem, de akkor nézzük is meg, hogy mit tartogat mára a Suli Menza. Egyébként még a lényeget elfelejtettem mondani, hogy az egyik nap nem fogjuk átvenni az ebédet. Nagy valószínűséggel oda fogom adni a jegyeket a barátnőmnek, és ők elhozzák majd, ugyanis az egyik nap kirándulni fogunk menni, és mivel már ki van fizetve, hogy ne vesszen kárba, ez a csütörtöki nap lesz. Miért aznap megyünk kirándulni? Mert megnéztem a hetet, és úgy vagyok vele, hogy ha már elbukjuk a kaját, akkor legalább olyan napon bukjuk el, ami nem a gyerekek kedvence, úgyhogy a csütörtöki napon választottuk a kirándulást, a többi napon itthon leszünk, és kóstolunk, én ahogy szoktam, a gyerekek pedig hanggal, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi az első fogás itt a Suli Menza hetében. Már itt szembesültem egy változtatással, de hát természetesen a változtatás jogát fenntartja az étkezőkonyha. Paradicsomleves lett volna betűtésztából, ABC tésztából, és arra készült az én kis hazsikám. Helyett úgy látom, hogy megyleves lett. Nem baj, ezt is szeretjük, csak ugye ez még most jó meleg. És a második pedig bulguros risotto, szóval én arra tippelek, hogy bulgur és hús van benne, és mint risotto úgy készítették el. És igen, wow, de jól néz ki, még borsó is van benne, nézzétek meg milyen fantasztikus. Hú, nagyon jó illata van, olyan illata van, mint a brassóinak, úgyhogy ez jutott mára nekünk, de van még mondom maradék, úgyhogy majd mindenki eldönti, hogy mit teszi, jövök vissza majd a kóstolással. Na nézzük is meg akkor ezt a megylevest, megpróbálok így kóstolni, hogy lássátok. Közben itt ilyen back to school videó is lesz majd. Hú, de jó. Figyeljetek, az én gyümölcslevesem az soha nem sikerül, semmilyen formában nem, kivétel, amikor egyszer csináltam ilyen tejszínesen, az jó, de nagyon-nagyon szeretem, már mindenki másnak jobban megeszem a gyümölcslevesét, biztos nektek is van olyan, hogy egyszerűen a másé az jobban ízlik, viszont van olyan is, amikor a sajátod mindent felülír bárkiét. Nekem is van ilyen az én gulyáslevesem például, azt nagyon-nagyon szeretem. Na, nagyon finom. Enyhén fahéjas, savanykás, nem túl édes, nem sűrű, hanem olyan pont kellemes, úgyhogy számomra ez 5/5 tökéletes. Nézzük a másodikat. Tehát bulguros risotto, és úgy látom, hogy sertéshús van benne, illetve borsó, úgyhogy brassóinak is tökéletes alternatíva, soha nem ettem még ilyet. Úgyhogy nézzük is meg. Ne haragudjatok, én kanállal fogok kóstolni, hogy semmiképpen ne potyogjon le, és muszáj vagyok megkóstolni egy húst, mert lehet, hogy tényleg én nem ezt teszek, nem tudom, de mindenképpen akarok róla véleményt mondani. Jó meleg még, na nézzük. Ugye, hát ez eszméletlen finom. Azért rakom rá a tetőt, mert nem akarok még itt ebéd előtt már kajálni, ugyanis csak egy kis kóstolást tartottam nektek. Szaftos, amúgy, hogyha valamilyen gyerek nem szereti mondjuk a bulgurt, az ennyi meg szereti. Annyi szaft van benne és olyan szószos, hogy amúgy nem feltétlen érződik meg rajta, mert gondolhatják azt is, hogy tarhonya. Úgyhogy nekem ez nagyon-nagyon ízik. Ez ilyen forradalmian új íz, tehát hogy ötvözi a brassóit, ezt a
hajdubihari brassóit, az egészséges konyhával, ugyanakkor házias és abszolút nem zsíros, de viszont nagyon-nagyon finom. Úgyhogy ezt nagyon nehéz lesz überelni a héten, mert ez nekem nagyon ízlik. Úgyhogy 5/5, ez a hétfői nap nagyon jól indul, reméljük a gyerekeknek is, úgyhogy most ők kóstolnak. A megyleves, ez finom volt, megettem. Adnék neki egy ilyen 4/5-öt, amúgy jó volt most a megyleves. Igen, minden finom volt benne, a megy is, és jó. Na, megettem ezt a másodikat, és hát ez nem volt annyira finom, és ja, igen, nem is ettem meg az egészet. Adnék neki egy ilyen 2,5/5-öt, csípett is, meg nem is annyira ízlett, szóval nem tetszett ez a második annyira. Na hát, ahogy hallottátok, Marcinak nem ízlett a második, és ott is hagyta, mutatom nektek. Evett belőle, tehát ez már egy jó jel, hogyha megkóstolja, nem az, hogy ránéz és nem, de nem ízlett, úgyhogy én ezt elfogadom, de mindenkinek más az ízlése, picit persze borsos, de nem olyan, hogy csípjen. Úgyhogy neki melegítem a mencsvár bolonyait, amit tegnap készítettem. Szia Vivike, hogy ízlett a mai ebéd, a megyleves, illetve a bulguros husi? Hát a megyleves finom volt, de édes volt nagyon. Nem ettem meg. Én erre a levesre 5/2-re adnék. A második, igen, akkor finom volt. Nekem is elsőre egy kicsit csípett, de utána nem. Én félig ettem meg a másodikat, de finom volt. Na ez egy 5/4 lenne. Na hát itt is vagyok a mai nap végén, mutatom miből mennyi maradt megyleves, átraktuk egy kisebb műanyagba, és a bulguros risottóból bőven maradt rengeteg, és ezt átraktuk egy kisebb műanyagba. Én ugyan nem ezt ebédeltem másodiknak, de mindenki evett a levesből, és így se bírtuk megenni, illetve a másodikból megkóstolták a gyerekek. Vivike ott hagyta, Marci ott hagyta, ő evett bolonyait, de egyébként a bolonyait is hagyta, úgyhogy nem a második hibája, nem, szerintem annyira nem volt étvágyuk, dögmeleg van, úgyhogy találkozunk holnap itt a Keddi Suli Menzában. Sziasztok! Itt a keddi napon folyik rólam a víz, nagyon meleg van, úgyhogy elnézést a küllememért, de én is még nélkül mentem ma a kajáért. Úgyhogy nézzük is meg, mi lesz ma az ebédünk. Leves egy klasszikus húsleves cérnametéltel, sokszor volt már a Suli Menzán, sokszor kóstoltunk és sosem csalódtunk benne. A második pedig egy temesvári sertéstokány, ki tudom nyitni, rövid cső tésztával, brutális nagy adag, 2 gyerekadag, ott van még a tegnapi kaja is, még a megyleves is, a második is, de mindenképpen én ezt megkóstolom, aztán majd eldöntöm, hogy mit eszek, de akkor indítsuk most egy kóstolással részemről ezt a mai Suli Menzát. Na hát itt is vagyok, húsleves cérna metéltel, mivel nem tudom, hogy mit eszek, és még nincs ebédidő, én most csak így a távol megkóstolok egy kanállevest. Nagyon jól esik, én nem tudom, hogy vagytok vele, de én a melegbe szeretem az ilyen kis sós leveseket, hibátlan, 5 pont. És akkor nézzük meg ezt a másodikat, ami rövid cső tésztával van. A gyerekek imádják a tésztát, a rövid csőt is, és úgy látom, hogy ez egy ilyen zöldbabor egyveleg, úgyhogy én kikapok egy kisebb húst, egy ekkorát, és csatolok hozzá egy tésztát, meg egy zöldbabot, úgyhogy meg is kóstolom, mert mondom, nem tudom még, hogy én mit eszek, ki mit eszik, van maradék is, na nézzük. Ez nagyon finom, pörköltös, ugyanakkor ilyen tejfölös szósz. Szerintem ez ízleni fog a gyerekeknek, de majd meglátjuk, hogy mit mondanak. Számomra ez a mai napi kaja is 5 pont. Én ugye tegnap csak kóstoltam a tegnapit, úgyhogy én lehet azt fogok ma enni, de jövök vissza a gyerekek kóstolásával. Sziasztok! Nekem a leves nagyon ízlett. Nagyon finom volt, ugyanannyira finom, mint anyáé. Én erre a levesre 5/5-öt adnék. Ja, és nem ettem meg az egészet, hanem hagytam belőle egy icipicit. A második nekem nagyon ízlett, finom volt. Hát nem ettem meg az egészet, de ebből is hagytam egy kicsit, és én erre 5/4-et adnék. Miért nem kapott maximum pontot? Mert nem kapott. Köszi, Vivike! Sziasztok! Ez a tésztaleves ez eléggé finom volt. Megettem az egészet, és amúgy nem volt vele semmi gond. Adnék neki egy 4/5-öt, amúgy ez finom volt, meg minden.
és igen, jól laktam ettől. Na, ez a második, ez nagyon finom volt, az egészet megettem. Adnék neki egy ilyen 4,5/5, és úgy nem volt semmi gond vele, és igen, megettem egyből. Finom volt, jól laktam. Sziasztok! Itt a szerdai napon meghoztam a mai ebédet, nézzük is meg együtt, hogy mi az. A leves az ma karalábé leves lesz, jó nagy adag, ahogy láthatjátok. A második pedig naturcsirkemell, paprikás pecsenyelében rizskörettel. Mondta is a csaj, aki szedte, hogy egyébként 2 hús járna, de mivel kicsik a húsok, ezért 3 húst adtak. És még járt mellé kovászos uborka, úgyhogy ez jutott mára, jövünk vissza a kóstolással. Na, kezdjük az én kóstolásommal, mert a gyerekek még közben eszik a levest, úgyhogy majd ők utólag mondják el, hogy ízlett nekik. Ebből már szedtem nekik, de mi is ezt fogjuk enni ma párommal, úgyhogy belekóstolok. Karalábé leves, jöhet a taste test, ahogy a nagyok mondják. Na nézzük. Ez ilyen tejszínesen van elkészítve, nem ez a vékony magyaros rántes, ahogy mi így szoktuk itt csinálni, de nekem teljesen megfelel. Tényleg kis könnyű, kis zsenge, nyári állagra is jó, az íze is jó. És csak azért adok rá 4,5 pontot és nem 5-öt, mert a tegnapi leves az nagyon-nagyon ízlett nekem, és akkor már inkább így ennek adok kevesebbet. Nagyon finom, és akkor nézzük meg a másodikat. Ilyet még nem ettünk, úgyhogy kíváncsi vagyok. A szaftot fogom egy kis rizssel megkóstolni. Nagyon jól van fűszerezve. Na jó, itt egy kis húsdarab, nézd csak, egy ilyen kicsit találtam. Nézzük meg. Nekem ez nagyon ízlik. Ez számomra szintén 4,5 pont. Nem tudom, hogy ma én ezt ebédelek vagy nem, de ez a mai menza is nagyon-nagyon jól sikerült. Tényleg nem tudok belekötni, ha akarnék se, de nem akarok, mert tényleg nagyon finom. Úgyhogy jövünk vissza a gyerekek kóstolásával. Szerintem a mai ebéd finom volt, főleg a leves. Ez sokkal finomabb, mint az anyáé, mert ebben van tejföl, és én erre a levesre 5/5 adnék. A második nekem íz lett, de nem ettem meg, csak félig, és nekem ez hát finom volt, de anyáé még mindig finomabb, és én erre a kajára 5/4-et adnék. Sziasztok, karalábé leves volt a leves, és amúgy ez finom volt. Megettem, jól laktam ettől, és adnék neki egy 3,5/5-öt. Amúgy semmi baj nem volt vele, minden jó. Talán egy kicsit túl sűrű, de amúgy meg jó. Na, ez a második. Ez eléggé jó volt, most tettem meg. És amúgy nem volt vele semmi baj. Hús is finom volt, rizs is, a szaft is. Adnék neki egy ilyen 4/5-öt, amúgy semmi baj nem volt vele, és finom volt. Hát én úgy érzem, hogy ez a mai ebéd nagyon jól sikerült, ugyanis egy kis rizs kivételével és egy mini adag leves, kb. Egy merőkanál kivételével minden elfogyott, és semmi nem veszett kárba, úgy, ahogy tegnap sem, csak tegnap elfelejtettem bejelentkezni, és úgy, hogy én ma nem ettem a suli menza másodikból, mert én a tegnap vacsorára készített kaját ettem, úgyhogy így nem tűnik kevésnek, és nem is volt, mert pont elég volt, úgyhogy nem menjetek sehova. Most 2 nap múlva találkozunk, mert ahogy mondtam, holnap megyünk kirándulni, de nem vesztik kárba a holnapi ebéd. Ide berakom nektek, hogy mi lett volna holnap. Zöldséges grízgaluska leves, lecsó csirkemáj, petrezselymes burgonyával, ezt hagyjuk ki holnap, mert megyünk Szilvásváradra kirándulni, de jövök vissza hozzátok pénteken, itt a suli menza utolsó napjában, az utolsó részben. Sziasztok mindenkinek itt a pénteki napon, mindjárt indulok az ebédért, a gyerekek nem reggeliztek, mivel még Marci alszik, Vivike egy kis tejet evett bogyókával, a mai ebéd egy klasszikus, nehézleves, könnyű második. Tegnap ugye nem voltunk itthon, nagyon jól éreztük magunkat Szilvásváradon, ott ebédeltünk, de nem veszlett kárba az ebéd, mert az egyik barátnőmnek odaadtam a jegyeket, és elhozta úgy, hogy ők megették. Robogok az ebédért, és jövünk vissza hozzátok a kóstolással. Ebbe a szezonban az utolsó kóstolásokkal. Na, meg is érkeztem a mai ebéddel, és változás történt az étlapban. A héten már másodjára történik változás, de én szerintem most az ilyen pozitív változás, mert jobban örülök, hogy a második ez lesz, mint ami lett volna.
bár azzal sincs semmi gondom. A leves az fixen frankfurti leves, ez 2 gyerekadag, ahogy láthatjátok, brutális nagy, azon nem változtattak. A második egyébként aranygaluska lett volna vanília sodóval, amit már kóstoltunk és isteni, viszont nem az lesz ma, hanem kenyérlángos, ahogy láthatjátok, nagyon-nagyon jól néz ki, úgyhogy ez a mai ebéd, jövünk vissza a kóstolásokkal. Na, itt is vagyok a leves kóstolásával, amíg elhoztam ideig, egy kicsit ki is döttyent. Úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen ez a frankfurti leves. Van benne kelkáposzta és sok-sok virsli. Krumplit azt nem látok. Ebben nincs krumpli, mi szoktunk belerakni, itt jöhet a kóstolás. Hát ez tökéletes, köményes, fokhagymás egy picit, kb. Olyan ízű, mint ahogy mi készítjük. Sőt, mondhatni, hogy totálisan ugyanolyan ízű, mint az enyém vagy az anyué. Annyi, hogy nincs benne krumpli, 5 pont, tökéletes. A gyerekek még nem éhesek, úgyhogy megkóstolom a kenyérlángost, azt pedig csak egy harapást fogok csinálni, mert lehet, hogy ők nem is ezt teszik, ugyanis van még gyroszóval, lehet, hogy ők nem is fogják megkóstolni, majd kiderül. Jó vastag a tésztája, van rajta tejföl, lila hagyma és pirított szalonna. Na, nézzük is meg. Picit száraz már a külseje, de egyébként nagyon finom, puha a tésztája, és nagyon jó a feltét is. Úgyhogy én imádom a kenyérlángost, csak télen szoktam inkább készíteni. Nem tudom, hogy ki eszi ezt ma, de annak biztos, hogy ízleni fog. Ha én, akkor örülök neki, ha nem én, akkor így jártam, de ez is 5 pont. Ne menjetek sehova, jönnek a gyerekek, kóstolnak és pontoznak itt az utolsó részben. Na, sziasztok, ez a frankfurti leves most ettem. Amúgy nem volt rossz, de annyira nem ízlett. Én ezt a levest annyira nem szeretem. Amúgy finom volt, nincs bele baj. Adnék neki ilyen 2,5/5. Csak azért nem ettem meg, mert annyira nem is szeretem. A mai leves finom volt, nagyon, és azt tudom mondani, hogy anya nem szokott ilyen levest csinálni, szóval most ennek adom a pontot, nem ettem meg, és szerintem ez a leves most 5/5 lenne. A gyerekek megkóstolták a levest, és el kell mondanom nektek, azóta már mi is megebédeltünk, mi is ettünk a levesből, és még így is maradt. Másodikat egyik gyerek sem evett a sulimenzából, ugyanis tegnapról volt gyrosz, úgyhogy azt tették mind a ketten. Viszont Marci azt mondta, hogy meg fogja enni a kenyérlángosát később, úgyhogy mi párommal az egyik kenyérlángost elfeleztük és azt ettük, és neki is nagyon ízlett. Szóval ma csak levest kóstoltak, de viszont jövünk nektek most egy heti összegzéssel, ahol elmondja mindenki, hogy neki melyik étel ízlett a legjobban. Sziasztok, itt vagyunk a heti összesítéssel, és Marcit kérdezném először. Szia Marci! Hello! Mi volt a kedvenc ételed ezen a héten? A csütörtök ugye kimaradt, meg kirándulni voltunk, azt leszámítva. Szerintem a hétfő a paradicsomleves. De nem volt paradicsomleves, mert változtattak. Akkor mi volt? Szóval az megyleves volt, úgyhogy válasz helyette valami másik kedvenc levest. Akkor a megyleves, szerintem az volt a legjobb leves. Nem a csontleves? Nem. Mert azt jobban ettétek. Nem, a hétfő. Jó, akkor maradsz a megylevesnél, és mi volt a kedvenc második? A kedvenc második az a keddi második, az jó. A pörkölt? Igen. Jól van. És mi a véleményed erről a hétről? Milyenek voltak a kaják? Jó, is. Azért nem volt ilyen tökéletes, de finom volt. Szia Vivike, itt vagyunk a heti összegzéssel. Itt van előttünk a táblázat. Mi volt a kedvenc levesed ezen a héten? Hát nekem a kedvenc levesem volt ez a frankfurti leves, és a karalábé leves. Jó, elég lett volna egyet választani, nem baj. És melyik volt a kedvenc második? Ugye tegnap ezt ne is nézd, mert nem voltunk itthon, azok közül tehát bulguros risotto, a pörköltös husi volt még, a csirkemell volt a rizssel, az uborkával, vagy a mai, a kenyérlángos, amiből nem ettél. Hát nekem ez A keddi. Igen, a keddi. Nekem az volt a legfinomabb. És mit gondolsz, a héten jó kaják voltak? Szerintem igen. Hát akkor én is kiválasztom a kedvenc ételemet, szerintem nem lesz meglepetés. Nekem a kedvenc levesem a csontleves célnametéltel volt, és szintén a temesvári sertéstokány rövid csőtésztával volt a favorit nálam,
ugyanaz, ami a gyerekeknél, tehát mind a hármunknak ez a második íz lett a legjobban, és így nekem pont így a keddi nap az az 5/5/5, úgyhogy nagyon-nagyon szuper volt. Én örülök, hogy befizettem egész évben a sulimenzára, erre a 3 hétre felszabadultam egy kicsit, nem kellett a konyhában állnom, főleg a nagy melegben, nagyon finomakat ettünk, nagyon jó áron, hatalmas adagok voltak, és megérte befizetni. Jövőre is tartjuk majd ezt a szokásunkat, ugyanis idén ennyi volt a sulimenza, ez a 3 hét, ez a 3 rész, remélem tetszett nektek, mi nagyon élveztük ennek a videósorozatnak a forgatását, szeretünk tesztelni, szeretünk kóstolni, a gyerekek is nagyon szívesen szerepeltek, és úgy érzem, hogy tényleg megérte minden percét ez a sorozat, illetve a kajarendelés. Köszönöm szépen, ha végignéztétek ezt a 3 részt, és követtétek, hogy mit ettek a gyerekek innen a sulimenzából. Találkozunk jövőre is 2027-ben, ugye csak nyáron szoktam ilyen sulimenzát rendelni. Ha itt voltál, és eddig eljutottál, akkor megköszönném, hogyha dobnál egy lájkot, megnyomnád a feliratkozás gombot, ha még nem tetted, és hype-olnád a videómat. Találkozunk jövő évben a sulimenzán. Legyen szép napotok, sziasztok!